Minőségi pihenésre vágysz mesés környezetben kedvező áron. Gyere el parádra, a Mátra szívében található Ribizli és Eperkert ökovendégházak tökéletes kikapcsolódást nyújtanak. Teljesen felszerelt konyhával, tágas terekkel, esőztető, zuhanyzós fürdőszobával és otthonos belsővel rendelkeznek. A Ribizli vendégház kék és bézs apartmanjai 2+5 fő befogadására alkalmasak, továbbá a fedett teraszon található jacuzzi korlátlanul használható minden évszakban. Igény szerint friss, prémium minőségű termelői reggeli is rendelhető az ajtód elé a Bakett Mátrától. Az Eperkert egy kis patak partján helyezkedik el, ahol az óriási kertben kerékpárokat, csocsóasztalt, függőágyat is találsz, de grillezni és sütögetni is van lehetőség. No és persze Lidi cica örömmel fogadja a vendégeket. Tapasztald meg te is ezt az egyedi hangulatot a parád vendégházak egyikében. Igazi vintage házikók, melyek rengeteg családi emléket őriznek. Érkezz családdal, esetleg barátokkal, de egy romantikus elvonulásra is szuper választás. Tartsatok velünk és kövessétek oldalainkat, hiszen egy nyereményjátékkal is készülünk.